Jaj, szalad Vika. Ó, és felökled a zsiráfot? Jaj, szegény zsiráf. Közben jön a páncélos csapat. Jaj, hoppá, jaj. A páncélos felborították. Vika felszúrta. Jaj, megszúrtad. Nem, zsiráf pedig feltöklelte. Mész anyához? Na, még mi van vele? Gyere, Gergő, gyere. Ő töklenni tud. Apu, elmondom a zsiráfot. Apu, a zsiráf, elmondom a szobából, mit tud? Mit? Töklenni. Töklelni. Igen. Az mit jelent, hogy töklel? Azt jelenti, hogy felcsúszta. Mit A csinál? szalmából. Gyere, babám, gyere. Megszúrt Ákos, megszúrt. Nem, megtöklelte. Megtöklel. Megtöklelte a zsiráf. Azért nem mossuk a szalbe. Képzeld el, hogy egy kicsit megsúta. Apa. Ne szúrd meg. Ezt tudsz, hogy ez töklenni tud. Elmunkulni a savamon, meg munkul zsajba. Ennek meg súlyos halál. Gergő, abból zúgás lesz. Éves dalanok a ballomból. Ülök a ballomból, és én akkor a légvendi öklelő van. Ez bika öklelő, és a zsiráf meg töklel. Nem még kellett öklelő, a kos. Nem is tudok elni, ugye? Az olyan, mint te. Te is Ákos vagy. És ezzel rá tud ugrani, és meg tud súlni, és ez is ez meg töklenni. Akkor ez is rá. Most a előszörnek szorokoztál meg látják, a vélelmetek is jön. Jó. Na jöjjenek. Mi? Jöjjenek. Most ezek. Ó, ez fáj te. Ó. Ezek megtöklelt. Megtöklelt a sípcsontomat. Ott jön a kép. Most jön az egyik lövadozó is. Na, hogy jöjjön. Ne bántsad már, ne bántsad. Ennek tudja celufálta. Most pedig belelök, hogy abban nem bukva. Jó.